Kárpátalján is megkezdődött a közúti biztonság hete. Az ENSZ kezdeményezéséhez csatlakozva megyénkben is meghirdették a közúti biztonság hetét a május 16-22 közötti időszakra. Ezen a héten a Kárpátaljai Közútkezelő Szolgálat munkatársai kiemelt figyelmet fordítanak a biztonságos közlekedésre. Már a múlt hét folyamán összesen több mint 5000 négyzetméternyi kátyút tömtek be. Fokozatosan ellenőrzik az egészségügyi és oktatási intézmények közelében elhelyezett jelzőtáblákat, az útburkolati jelek láthatóságát, a tömegközlekedési megállóhelyek állapotát és mindazt, ami elősegíti a biztonságos közlekedést. Lakossági fórumot tartott a Csapi Városi Tanács. A gyűlésen megvitatták a központi szennyvízelvezetés megnövekedett tarifáját, az épületek és a ház körüli területek fenntartási díjának meghatározását. Szó volt a szilárd háztartási hulladék elszállítási díjának növeléséről is. Az áremelésekre azért volt szükség, mert 2010 óta változatlanok voltak a tarifák, holott a hrivnya azóta sokszorosan veszített az értékéből. Igor Gizsán, a polgármester beszámolt az Ekocsap közös vállalat létrehozásáról, amely egy szlovák társaság befektetésével jött létre. A cég üzemelteti majd azt az új teherautót, amely a város hulladékgyűjtését és elszállítását végzi a jövőben. Ukrajnában a háborús helyzet miatt az elmúlt két évben hatalmas mértékű pénzromlás volt tapasztalható. Míg 2013-ban 1 euróért 11 hrivnyát kellett fizetni, addig 2015 elején nem ritkán 35-öt. A konfliktus augusztusi részleges befagyásának köszönhetően ma 28 hrivnya 1 euró ára. A fizetéseket azonban a nehéz gazdasági helyzet miatt nem igazították a valuta árfolyamhoz. Az ukránok bére ma akár kétszer-háromszor ér kevesebbet, mint 2014-ben. Hát itt nem kell vélemény, hát ott van az árfolyam, oda rá kell nézni, vagyis az utóbbi években kell figyelni, hogy értéktelenedik, és itt semmilyen kommentár akkor nem kell. Hát ott van az árfolyam, nem vagyok bankár, de lényegesen romlott. Lényegesen, tehát itt most nem 1-2%-ról van szó, vagy 5%-ról, hanem lényegesen. A Nemzetközi Valuta Alap Ukrajnában erre az évre mintegy 11,5%-os inflációt jósol. Ugyanakkor szerintük a gazdaság idén növekedésnek fog indulni, ami 1,5%-os lesz. Amennyiben a kelet-ukrajnai konfliktus nem folytatódik tovább, abban az esetben a mutatók 2018-ra elérhetik a két évvel ezelőtti szintet. Az Ukrán Nemzeti Banknak a monetáris politikája abba az irányba kíván elmozdulni, hogy csökkenti a grivnya kínálatát, így a kisebb kínálat, magasabb kereslet a grivnya értékének a növekedését idézheti elő. Hogyha ez a várakozások beigazolódnak, akkor lehetséges az, hogy valóban ezen az alacsony inflációs szinten tud mozogni, bár így is kétszemjegyű inflációról beszélhetünk, amely káros az országnak, viszont az előző évhez képest ez előteljes javulás lehetséges, hogyha ezek a váradalmak meg fognak valósulni. Az IMF változatlanul hagyta a 2017. évi előrejelzését is, amely szerint Ukrajnában jövőre már 2,5%-os lesz a gazdasági növekedés, a várható további 11%-os infláció mellett. A nehéz megélhetés, a gazdaság lassú talpraállása azonban sokakat késztet arra, hogy több évig külföldön vállaljanak munkát, netán ki is vándoroljanak. Elég siralmas, megmondom őszintén. A legnagyobb gond az, hogy többen arra vannak rákényszerülve, hogy kimenjenek dolgozni külföldre, ezért a családok is érzik ezt a hatást, szenvednek, úgymond, és ilyen reménytelennek tűnik a jövő. A nehéz helyzet miatt Kárpátalján hamarosan igényelhető lesz a magyar kormány gazdaságfejlesztési támogatása. A kabinet a kárpátai magyar vállalkozások számára az idei évre már jóvá hagyott egy 2 milliárd 150 millió forintos gazdaságfejlesztési projektet. Erre júniustól lehet majd pályázni, a remények szerint ez elősegítheti a szülőföldön való boldogulást.